Tisztelt hallgatóság! Engedjék meg, hogy bemutatkozzam, dr. Szabó Tibor nyelvész professzor vagyok. Előadásom témája a mai magyar nyelvhasználat. Rohanó világunkban az igényes megjelenés mellett a kifinomult, szellemes beszédstílus is fontos tényező lehet az érvényesülésnél. Szemléltető példaként engedjék meg, hogy bemutassam Zoltánt. Jó estét, szeretettel üdvözlöm. Csák köcsög. Fontos megjegyeznem, hogy az évszázadok során a lingvisztika... Anyád hogy van? Nos, gondolom, tudja, miért hívtam meg. Vágom. Jó, akkor talán kezdjük. Hogyan mondja ön? Mondjuk, jó napot kívánok. Csácsumi cső. Viszontlátásra? Csőcsumi csá. Hogy mondja azt, hogy rendben van? Sirály. És azt, hogy köszönöm? Sirály. No, de akkor mit mond arra a bizonyos vízimadárra? Kacsa, sirály. Köcs. Get up, dope man. Bumba fejbe. Dope man. Bumba fejbe. Ismerkedés, hölgyem. Volna kedve velem ebédelni? Jó, a csöcsöt kövoppe. No jó, haladjunk tovább. Hát például az, hogy van öreg barátom, 1000 éve nem láttalak. Mi van, barom arcú? Na, és vajon ezt hogy mondja? Edvárd király, angol király, léptet fakólován. Edvárd, király? English, sirály? Lépte, köcsög. Szilágyi Erzsébet levelét megírta, szerelmes könnyével azt is telesírta. Szilágyi Gádzsi az SMS-t megírta, bikája a bicepszét 50-esre gyúrta. Na, akkor tovább. Este van, kikinyugalomban, feketén bólongat az eperfalombja. Buli van, mindenki belőve, feketén bólogat az eperfalombja. Na, de hát ez nem rímel. Akkor várja, azt mondja, hogy party time, mindenki beszívva, feketén bólogat az eperfa. Dope man, köcsög! Buba fejbe! Jó, rendben van, menjünk tovább. Ég a nap melegtől a kopár széksarja, tikkat szöcskenyájak legelésznek rajta. Sunshine, beach, tücsök, köcsög. Király! Nos, akkor nézzük, vajon hogy áll a világirodalommal? Hamlet. Abból csak a 2 láttam. Tiszta 8 egész. Van egy csákó, akinek a mobilján megjelenik egy OP logó, meg egy SMS, hogy a faterja földobta a pacskát, mert nem szállított időre, érted? Köcsög. Azt akkor a csákó berühel a muterjára, mert az odahívja a kéróra a zsarukat, közben a csákónak van egy ilyen jó kis bevállalós gádzsia, érted? Azt az berépázza, de a zsernyákok elviszik, és akkor jön a és kiszabadítja a csákot, érted? És az megfogja, beégeti a zsarukat, mert a egyiket megböki egy ilyen pillangóval, az meg ott a pislog, mint a szemafor, érted? És akkor elmennek a Fradi pályára balhézni, azt akkor csákot tök pipa lesz, mert verekedés közben kitör a fotballmeccs, érted? Nehogy már légy fújja a kemotoxot, köcsög. De hát ez nem is a Hamlet. Beszóltál? Parancsol? Ne játsszák, köcsög! Mondja, mit képzel maga? Hogy beszél velem? Maga műveletlen senkiházi. Azt se tudja, hogy mi a Toldi folytatás. Tordi Géza, na, köcsög! Figyelj, ne szóljál be nekem, jó, mert aztán parázhatsz, érted, köcsög? Teszed itt a fejedet. Azt hiszed, hogy te vagy itt a professzor, viszont én egy üzletember vagyok, érted? Én élek jobban, érted? Megyek is, mert vár a biznisz. Dope, man.
Tisztelt hallgatóság! Önök Zoltánt hallották, aki egy igen neveletlen, kulturálatlan fiatalember. Felháborító. Ilyen megengedhetetlen hangon beszélni az emberrel. Évtizedek munkája veszik így oda. A szép magyar nyelv, a kultúra. Hülye köcsög!